Hello mindenkinek! Üdvözöllek benneteket a csatornámon! Ma veletek mini burgonyás pitéket fogunk elkészíteni. Remélem tetszeni fog ez a recept. Kezdjünk is hozzá! Először is elkeverjük a sót és a szódabikarbonát a liszttel, majd hozzáadjuk a száraz élesztőt. Ezután jön a tej, a tojás. Ezt elkeverjük. Majd jöhet a víz és a vaj. A tésztánkat jól összegyúrjuk. Kézzel is gyúrhatunk. Ezután egy órára elkezdjük pihenni. Míg a tésztánk pihen, kiködjük a burgonyát, majd pürésítjük. Felszeletelünk egy hagymát, megpirítjuk, és adunk hozzá egy kis piros paprikát. A burgonyát és a pirított hagymát összekeverjük. A töltelékünk kész is. Mikor a tésztánk jól megkelt, akkor elosztjuk gömb formájába, hogy könnyebb legyen dolgozni vele. Lefedjük fóliával, hogy ne száradjon ki, és 10 percig pihentetjük. Ezután fogjuk a kis gömbünket, és sótrófa segítsége nélkül kézzel eldolgozzuk. Majd belehelyezzük a tölteléket, és összecsipkedjük a széleit. Olyan formát adunk neki, amilyet csak szeretnénk. Lehet gömb alakú is. Nekem most kis háromszögűek. Sütőlapra helyezzük, lefedjük fóliával, hogy ne száradjon ki, és még 10 percig pihentetjük. Majd tojássárgájával lekenjük, és mehet is a sütőbe. 200 fokon aranybarnára sütjük 18-20 percig. Köszönöm, hogy végignéztétek ezt a videót. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, és ha nem akartok lemaradni az újabb receptekről, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, és nyomjátok meg a csengő gombot. Szép napot mindenkinek! Sziasztok!